Nagyon sok szeretettel üdvözlök mindenkit 2024 első videójában a Kisvakond csatornán. Hát mi nagyon messze vagyunk a kertészkedéstől, de az ember mocorog, kertészkedne már. Hát egyelőre én a kísérletezési kedvemet, vágyamat szeretném kielégíteni. Megérkezett Kínából a mai nap egy onnan rendelt fűtőmatrac, és ezt fogom különböző kísérletek elvégzéséhez használni. Hogy milyen kísérletek, annak még a poénját nem szeretném lelőni. Annyit árulok el, hogy gyökeresztető kísérletek, de gondoltam megmutatnám a matracot is, és felírtam itt az árát is, ki is számolgattam. 10,64 dollárért vásároltam, ez átszámítva a 48,36 lej, illetve forintban 3676 forint. Hát nem egy olcsó dolog. Ráadásul a szállítás többe került volna, mint a matrac ára, de mivel más dolgokat is vásároltam, aminek nagyobb értéke volt, ezért ennek lényegében ingyen lett a szállítása megoldva, belefoglalták a másik csomagba, viszont ugye ha ez nem lett volna, akkor drágább lett volna a szállítás, mint a matrac ára, 12,54 dollár lett volna a szállítása egy 10,64 dolláros matracnak. Miért rendeltem ezt a matracot? Elég nagy, a kísérletekhez nincs ilyen nagyra szükségem, de hát arra gondoltam, hogy ha már pénzt költök, akkor mindenképp egy olyan matracot vásárolok meg, amit nem csak erre a célra lehet használni, hanem más célokra is. Épp ezért egy olyan méretűt rendeltem, amit későbbiek során, idézőjelben úgymond sürgős keltetés esetén szintúgy tudok majd használni, ugyanis ennek a matracnak a mérete az meglehetősen nagy. Ez egy digitálisan vezérelt, szándékosan, tehát palánták számára készülő matrac. Ugye ez vízállóságot feltételez, tehát nem gond, hogyha rácsöpög, ráfolyik valami. És akkor itt van különböző információkat is ír rajta, de azért pont ilyen méretűt vettem, mert ennek a mérete megfelel egy sejtálcának, olyannak, amit én használok. Az általam használt sejtálcák 50 darabos, 50 palántás sejtálcákat szoktam használni, és ezeknek a sejtálcáknak a mérete az egészen pontosan annyi, mint a matracé, tehát 25 cm széles és 50 cm hosszú, tehát ahogy látjuk, faltól falig ül rajta egy tálca. Itt is meg tudom mutatni, hogy egészen pontosan olyan méret, amit a későbbiekben, ha sürgősen kell meleget biztosítanom palántáknak, mert valamit elfelejtek, vagy még valamit ki akarok gyorsan nevelni, akkor fel tudom használni. Tény, hogy a palántázomban fűtött az ajzat, de az nagy teljesítményű, ott azért 300 wattról beszélünk, nem mindig jó azt elindítani, hiszen a zsebünk is érzi. Ez egy kis teljesítményű, elméletileg a maximális teljesítménye az 50 watt, de hát én nem szeretném ilyen hőfokon járatni. Ugye látjuk, hogy el van látva egy termosztáttal is. Ez a termosztát, ez ugye mérheti például a maghőjét annak a tálcának, amit ráteszünk, és ez alapján digitálisan, Celsiusban vagy Fahrenheitban be tudjuk állítani, hogy hol kapcsoljon ki meg be a matracunk. A matrac 230 volton működik, mindenképpen érdemes biztosítékról üzemeltetni, hiszen ha bármi történik, akkor azért a biztosíték csapjon le, és lehetőleg ugye firelén keresztül, tehát hogy még véletlenül se történjen semmilyen baleset, bár még egyszer mondom, ez direkt növények számára készül, de hát az ördög nem alszik, mindig mindenre fel kell készülni. Nem próbáltam még ki, mindenek előtt ki fogom próbálni, bedugom az áramba, és ha ezzel meg vagyok, akkor építek neki egy olyan edényt, amit most gyökeresztetési kísérletekhez fogok használni. Fogjunk is hozzá. Na, én közben itt be is dugtam az áramba.
a készüléket. Mielőtt még rátérnénk itt a gyökeresztető láda készítéséhez, elmondanám, hogy nagyon sokféle gyökeresztető láda létezik. Néhányat én is bemutattam közüle, ugye például a vízfűtéssel történő gyökeresztetést, ahol is ugye akvárium fűtő segítségével fűtöm fel a vizet. Olyan gyökeresztetőt is csináltam régen, ahol ugye égőket tettem a gyökeresztetni szánt növények alá, hagyományos izzókat, a régi izzószálas izzót, és azt egy ilyen dimmer kapcsolóval, tehát egy állítható kapcsolóval szabályoztam be nagyjából arra a hőfokra, hogy a gyökeresztetés megfelelő legyen. Úgyhogy most miért vásároltam meg még ezt a matracot is külön? Egyrészt aki gyökeresztetni akar tényleg nagyobb mennyiséget, az talán érdemes elgondolkozzon azon, hogyha vesz egy dimmer kapcsolót, meg égőt, meg kábelt, meg foglalatot, meg mindent, amire szükség van, akkor szinte ugyanott van anyagilag, tehát akkor is felfut erre a 3600 forintos összegre a kiadás. És hát ugye végül is itt azért mégiscsak egy más valamit kapunk, és ez a digitális állíthatóság, illetve a termosztátos megfigyelés, az szerintem egy nagyon jó megoldás lehet. No, bekapcsoljuk a bekapcsoló gombbal, Fahrenheitban van, ha a set gombot megnyomom, akkor átállítom Celsius fokra, ugye azt mutatja, hogy itt, ahol most ülök, 19 fok van, hát most már 20-at mutat. A lényeg az, hogy annyiük nincs, szerintem olyan 18 fok lehet itt a garázsban, ahol most vagyok, most ugye a fűtött garázsban vagyok. Tény, most egy kicsit melegebb van, mert itt volt az ajtó, de olyan 18 fok lehet, tehát olyan kb. 1 fok Celsius szerintem csal, majd a későbbiekben ezt meg fogjuk majd nézni. És akkor állítsunk be mondjuk egy 29 fokot, és akkor meg fogjuk nézni, hogy ez mennyire fűtődik fel, meg milyen gyorsan, úgyhogy én most kicsit kilépek, de mindjárt jövök. Jó, hát 3-4 perc üzemelés után egész kellemesen meleg a teljes felülete a matracnak. Azért bekapcsoltam egy hőkamerát, hogy nézzük végig, hogy vannak-e hideg foltok valahol. Ugye én most így végig fogok pislantani az egész matrac felületen. És azt kell mondjam, hogy hideg foltokat nem látok. Most persze ez nem mér egész pontosan. Itt most talán jobban látszanak ilyen közelről magák a fűtőszálak benne, de ha távolabb megyek, akkor ugye csak a teljes matracot mutatja. Na most a fűtőszálak egymástól, ha közel viszem, akkor látszanak a fűtőszálak. A fűtőszálak egymástól kb. 2 cm távolságra vannak, és ezáltal ugye a teljes matrac felülete így messziről nézve kellemesen meleg. Hát ez jó. Mielőtt bármit mérnék, meg csinálnék, polisztirolból, ez egyszerű polisztirol, készítek egy tálcát, azért, hogy a hőt, azt ugye csak abba az oldalba sugározzam, ahova szeretném. Tálcát a gyökeresztető tálca, illetve a palántázó tálca méreteihez fogom igazítani. Ezt pillanatok alatt összeállítom. Beleteszünk gyökeresztető anyagot is, és utána megnézzük, hogy mennyire tudja felfűteni, mondjuk egy fél óra üzembe helyezési idő után, tehát hagyunk neki egy kis időt, hogy átmelegítse, aztán megnézzük, hogy jó lesz, vagy nem lesz jó.
Időszakosan itt most megállok az építéssel, lesz még egy szerkezet fölötte, ami a veszőket megtartja majd gyökeresztetéskor, de egyelőre csak tesztelni szeretném, hogy egyáltalán hogy működik. A termosztátját ide belülre helyeztem, és már előkészítettem egy adag gyökeresztető közeget. Ahogy azt látjuk, ez tőzeg moha, volt már róla videó, szerintem ez a legjobb gyökeresztető közeg. Még mielőtt valaki sápítozna, hogy milyen drága, ezt 3 éve használom gyökeresztetésre, tehát szinte végtelenszer újra hasznosítható. Kicsit megnedvesítettem, hogy ne legyen olyan száraz, és ezt most belepakolom az edénybe, amiben a későbbiek során majd gyökeresztetés lesz. Egyébként mennyiségileg itt sac per kb. Olyan 200 g tőzeg moha van, és ebbe fogom a gyökeresztetési kísérleteket elvégezni, úgyhogy sokat fogjuk még látni ezt a tálkát a tavasz folyamán, pontosabban tavaszig, vagy tél végén, mert többször is mutatni fogom. No, hát ezzel nem mondhatok senkit, én telepakolom, bekapcsolom, és utána hagyom sac per kb. Egy óra hosszát működni, fűteni, utána pedig visszajövök egy hőmérővel, és akkor elvégzünk egy mérést, egy tesztet, hogy mégiscsak mennyire sikerül ez felfűtse a gyökérzónát. Ugye felül ez a 18 fokos hűvöske garázshő lesz, az edény aljába pedig, ahol a gyökerekkel nőjenek, ott meleg. Na, megnézzük együtt. No, elérkeztünk a fináléhoz, ide hoztam egy második hőmérőt. Ez a második hőmérő, ez mér belső hőmérséklet, a készülék körüli hőmérsékletet is. Ugye látszik, hogy 18,9 fok, 18,8 fok van a garázsba. Hogy jól tippeltem én, hogy körülbelül ott van az. Ma egy kicsit melegebb van, mint szokott. Nagyon sokat volt nyitva a ház felőli ajtaja a garázsnak, és hát felmelegedett a garázs. De általában itt ilyen 17-18 szokott lenni, és hát mikor kint fagy van, akkor még ennél is egy kicsit kevesebb. Gyökeresztetéshez ez nagyon jó, nem kell hozzá meleg, még talán sok is, még jobb lenne ilyen 12-13 fok, ha lenne. Az meg a palántázásnak nem jó, szóval maradjunk annyiból, hogy nekem ilyen 17-18 fok lesz, az teljesen jó. Gyökérzónában pedig ugye ott lent, ott mér 30,3 fokot, a készülék 30 fokra van beállítva, látszik, hogy ingadozik 29 és 30 fok között az ő mérőfeje, ez nem ingadozik, ez 30,3-at mutat, hát valószínűleg itt ugye a szenzorról, amit ugye eltemettünk, kicsit gyorsabb mintavételezés folyik, mint itt a hőmérő esetében, de hát látjuk, hogy nagyjából ilyen fél fok eltéréssel ugyanazt mutatja. Ugye mivel ez nem tud tizedest, ezért a 29,9-nél már 29-et ír ki, és az valahol ott ingadozik a 29 és a 30 között, tehát közelebb a 30-hoz azért ingadozik ennyire. Úgyhogy látjuk, hogy jól mér ez a hőmérő, ami ebbe benne van. Annyit mér, mint ott. 30-at állítottam be, 30-at is csinál. Gyökeresztetéshez nem kell lesz ennyi, körülbelül egy olyan 26-27 fokot fogok beállítani talphőnek, és ugye felül pedig a garázs 17-18 fokos levegője lesz, hát ez van, ezt kell szeretni. Mára ennyi, ez a módszer szerintem nagyon jól működik, nagyon szép, nagyon elegáns, még majd kap rá egy kis tartó szerkezetet, ami a bedugott vesszőket megtartja stabilan, de azt már legközelebb mutatom meg a következő videóba, ami január végén esedékes. Én a mai nap teleteszem különböző növények dugványaival, és egy második videóban majd a gyökeresztetésről, bizonyos kísérletekről, bemutatásról szeretnék majd beszélni. 3 hét múlva jövök, az eredményeket majd megmutatom, és együtt tanulunk belőle. Köszönöm a megtisztelő figyelmet, a viszontlátásra!